Nagyon aranyos vagyok, hát mindig Aranyos Tamásnak neve. Képzeld el, kislányok elneveztek Aranyos Tamásnak. Nem Aranyos Tamásnak, hanem Vicces Tamásnak. Képzeld el, van egy Tamás nevű kollégám, haverom, hát ilyen fogtechnikus szállító volt, és akkor ő mondta, hogy menjünk el, itt lakik a Ne Felejts utcába, és egyszer mondja, hogy menjünk már gyorsan, Tamáskám, mert a gyerekekért el kell menni az óvodába. Azt ezért, Fanninak hívják azt a kislányt is, megfogta egyből a kezem, azt mondja, szaladjunk fel az emeletre, de a negyediken laktak, ugyanilyen ház, mint ez, és ő nevezette el Vicces Tamásnak. Képzeld el, még egy szívecskét is, ilyen, tudod, ez az üvegfestékkel csinált nekem egy ilyen szívecskét, hogy Vicces Tamásnak adta direkt. Ültetés, vagy mosás lesz már rád, öntakod a szád, szeretettel kiosztályoznak, éreztetik, ilyen a világ, nem akarsz már újabb évet, de életet ad egy merész gondolat, miért kell ránk elmesélned, éppen jártad a saját utadat. Tehát hogy ismerkedtem meg a punkkal? Hát én úgy ismerkedtem meg a punkkal, hogy vettem 1980, nem tudom mikor jelent meg a Pink Floydnak az a Fall című lemeze, és akkoriban azért, hogy más nagy híres zenészt, és hát egy ilyen terapeutát, vagy nem tudom minek nevezzem ezt az embert, a Para Kovács Imrével ültem a gimnáziumban egy padba. És Émi játszott ilyen többféle zenekarban, nyugat-borsodi pitch punk rock bandbe, azt hiszem ez volt a neve, meg a Koordináció B-be, meg Csibivel, aki az utóbbi énekesünk volt, ővel is együtt játszott egy időben. Na hát így ismerkedtem meg a punkkal, de igazából a legmeghatározóbb az volt, amikor a Dead Kennedysnek megláttam azt a lemezét, amikor az a pici gyerekkéz van, a kis fekete gyereknek a keze van a borítón. Az volt az egyik legmeghatározóbb, meg az Exploitednek a Bármi Ármi Exploited lemeze. Így ismerkedtem meg a punkkal. Ja, én már előtte zenéltem, egy Feszültség nevű zenekarba játszottam, ott énekes voltam, szóló énekes, hát ilyen kisebb, tehát játszottunk ilyen több száz fős közönség előtt, tehát nem kisebb miskolci művelődési házakban játszottunk, meg ott a környéken Alsó Zsolcán, Felső Zsolcán, Mezőköves, meg ilyenek, tehát akkor is apám hozta a Skodával, hozta, egy hangfal volt, egy Vermúna, ilyen de azt is kölcsön, Mosonyi Csabi bácsitól a Bartók Béla művelődési házból kértük kölcsön, azt is úgy lopta el. Egy hétvégére odaadta mindig. Egy ilyen 3 csatornás, nem is az a H100-as volt, vagy H1000-es, hanem az a kisebbik, az a 60 wattos. Na, így koncerteztünk egy csomót. Egy csomó számunk volt, meg is van valahol a szövege, de nincs nálam. Egy miskolci volt barátnőmnél van legépelve egy csomó szöveg, amiket játszottunk. Az úgy történt, hogy mindig néztem, hogy a Mi Között Hozzá zenekar gyalog a Tátra utcai lakásunkból, ahol laktam, Miskolcon, az ablakból így mindig láttam, hogy hozzák a dobszerkőt, Fülöp Pista, meg ezek, de utána őket nem ismertem még akkor. Csibi, Purcell Gyuri, a híres, nagyon híres énekes, akkor ki volt még benne, azt hiszem Kozi volt benne, Kozák Tibor, aki a Büdösökben is, meg Ápolókban is játszott, és néztem mindig ott cipelik gyalog, azok is busszal vitték a cuccot.
De nem ismertem őket, csak mindig így láttam az ablakból, hogy milyen fasz ezek itt ott zenégetnek. Így ismerkedtem meg a Mi között hozzával, és akkor, de ez évekig tartott, hogy így látom. Utána ők nem is játszottak, azt hiszem, mert utána hát Parakováccsal csinálta Purcell Gyuri, kiszállt ebből a Mi között hozzából, és nem is tudom, mi volt a zenekarnak a neve. Akkor utána megismerkedtem ezzel a Kovács Csabival. Én titokzatos ember volt egyébként, itt dolgozott Pesten, ilyen kaszkadőr képzőben, meg mindig ilyen titokzatos volt. Egyébként azt szerettem benne, egyébként nagyon rendes gyerek volt, csak az egész családja öngyilkos lett, az apja is, a nagyapja is, meg ő is a végeredménye, de egyébként nagyon rendes gyerek volt, egyik legjobb barátom volt egyébként, zeneszerző társam is volt. És vele megismerkedtem, és így kezdődött az Üveges Csirkeszemek, hogy játszottunk, és akkor mindig próbáltunk a Mi között hozzával, egy pár koncertet is csináltunk, mert ő akkor már elhagyta mindenki. Volt az most Budapesten lakik az a gyerek is, most annak nem jut eszembe a neve, de egy híres újságíró egyébként, majd lehet, hogy eszembe jut a neve. Ő játszott még akkor ebbe a Mi között hozzába, meg a Fülep Pista, az még ma is jó haverom, meg szoktam vele beszélgetni. Ilyesmi. La Silva a párom, most jöttem a tanyáról, sejhaj, luca, kukorica, berce. Önkigárdal lehajlott, azért rózsám elhágyott, sejhaj, luca, kukorica, berce. És akkor utána, mikor már így játszogattunk, és akkor én mondtam, hogy mindig így fejlődjünk meg kicsit, írtunk egy csomó számot, és majd egyet el is fogok játszani egyébként, amit közösen írtunk. A többet is írtunk egyébként. Aztán az egyik, az első Üveges Csirkeszemek kazettán is fenn van, amit Kovács Csabival írtunk közösen, a Mi között hozzá alapján, vagy hát abba a zenekarba írtuk végül is. Csak utána ő már teljesen abnormális volt, és hát akkor lett az, hogy én gondoltam, hogy kiszállok ebből a zenekarból. És volt egy közös fütyjelünk, aki az utóbbi basszusgitárosunk lett, vagy hát az első basszusgitáros az Üveges Csirkeszemekben. Ez volt az fütyje. Befütyültem a konvektorjukon, mert mindig ott kellett befütyülni. A földszinten laktak ők, és ott befütyültem, ők éppen katona volt. Nem, bocsánat, már leszerelt, jó, hibáztam. A gitárosuk volt, mert ő meg egy másik zenekarban játszott, aki, hát az egy sokkal jobb gitáros volt, mint én, csak az meg alkoholizmusba halt meg, de ilyen, hát nem is tudom, szerintem nem volt még 50 éves se, de ugyanúgy, mint a Füles, az is ilyen nagyon híres volt, a Minibe játszott, a kerékgyártó Pityu, és ő is nagyon jó haverom volt, de én nem fényezni akarom ezzel magam, csak tényleg egy csomószor iszogattunk is együtt, meg buliztunk, tehát nagyon kedves ember volt, egyébként tényleg szerettem. Zenekarban sose játszottunk együtt, de így haverok voltunk. És lényeg az volt, hogy ez a Hajzsó Petinek hívják, egy miskolci, de onnan híres, meg nagyon jó gitáros volt, meg ilyen névzene, mi is játszottunk a Csirkeszemekkel ilyen névzenét. Na, ilyen népzene, rock, punk. Hát ők ilyen rockba játszották, mi ők punkba. És az volt a lényeg, hogy befütyültem ezen a fütyjel, kinyitja, de ilyen kis ablak volt, tudod, ilyen kicsi, ilyen 30x50-es ablak, így kinyitotta. Szia Tamás! Mondja nekem, mondom, mit akarsz? Kérdezi tőlem. Mondom, figyelj már, Bécet, csinálnék egy zenekart. Beleszállnál? Hát, így húzogatta egy kicsit a száját, hogy hát meg kell kérdezni Hajzsót, meg hát de mondom, nem kérdezzél már meg senkit, tehát csináljuk meg a zenekart, és akkor meg lesz csinálva. Azt mondta, hogy jó. Egyből így megmondta, hogy jó.
akkor abba énekelt a Németh Attila a mi között hozzában, ő volt akkor énekes, őt is elhívtam, és akkor már csak egy dobos kellett, hát aki nem volt, de volt, csak az meg Gyönyörű Bandinak, Gömöri Bandinak hívják, de Gyönyörű Bandinak hívja mindenki. És az volt benne a lényeg, hogy ez a Gyönyörű Bandi, ez mentős volt, Nízával. Mindent várjatok, de mi is Nízával jártunk koncertezni, csak mi sötétkék Nízával jártunk, ő meg a fehér mentővel járt. Volt olyan, hogy felcsengetett, vagy nem, feljött hozzánk az emeletre, a másodikon laktunk Miskolcon, mert ő a másik utcában lakott. Azt mondja, figyelj már Tamás, a dobszerkút, én ebbe be tudnám hozni, azt felhozzad, ez az arany ilyen foncsorozott, vagy nem tudom minek nevezik, ilyen amati dobszerkúja volt, azt felhozta a konyhába hozzá. Azt mondja, ez itt van a mentőbe, de a mentővel ment lagzizni. És hát mondom, jó van, nagyanyám itt van a szobában, gyere hozzad be, behozta a konyhába dobszerkút. De szét se volt szerelve, a színek minden rajta volt az állványokon. Úgy, ilyenek voltak. Ő lett a dobos. Na, tehát Gyönyörű Bandi lett a dobos, aki az Ápolókba dobolt előtte. Az Ápolók zenekar, azt tudod, ismered? Na várjál, azok mindig ilyen performance-eket csináltak, hát a Fehér István az üstbe főzték a színpadon, de szó szerint alá is volt gyújtva. Azt ott onnan énekelt, meg ott játszott várjál, Pille zongorája volt neki is, meg nekem is volt, de azzal is zenéltem. És kézzel, de olyat csináltam, kiültem a Tátra utcán az erkére, a többiek ott fociztak lent, mert pont egy ilyen ketreces grund volt ott előttünk. Azt én ott játszottam, de azon akkordot nem lehetett játszani a Pille zongorán. Volt rajta azt hiszem 3 hangszín, 3 billentyű volt rajta, és azokat így változtattad, kurva szar hangja volt egyébként. Na mindegy, a lényeg az volt az egész, én kiültem oda, azt ott játszottam. Sőt, az első gitáros élményem az volt, amikor volt nagypapámnak akit nem, pont egy évvel előtte halt meg, amikor én megszülettem, volt egy mandolinja. Na azon játszottam, de arra, hát úgy emlékszem, hogy volt a kezembe, de anyukám mondta, hogy valami, tényleg tudod, egy ujjal így eljátszottam egy valamit. Már nem emlékszem, anyukám meg most elment pont itthonról, az előbb ment el. El tudnám mondani, de el tudtam játszani. Meg 12 évig énekkaros voltam utána egyébként. Sőt, volt egyszer, hogy még arra is emlékszem, hogy azért jegyeztem meg, a Humenszky Hedvig nevű hölgy, hát 14 éves voltam akkor, már akkor még nem mutáltam, már akkor nagyjából már mutáltam, de még tudtam ilyen magas, hát most is tudok én falcett hangban énekelni, de képzeld, de úgy nyertük meg megyei kórus találkozót, hogy ő megbetegedett, nem tudott énekelni, és akkor nekem kellett elénekelni a szoprán szólamot. De egyedül ott álltam kint, ilyen evezős izét kellett csinálni, tudod, így evezni kellett, meg ilyen koreográfia volt közben, tudod, még ilyen úttörő nyakkenő nem volt rajtunk, de úttörők voltunk még akkor. És, na, így nyertük meg. Utcás arcó, milyen szép, a szeme hát az nagyon szép, olyan kék, mint a tiszta ég, szeretném, hogyha szeretnél. Vágyítom, kevernék, a hundába receptjét, a kicsit is szeretnél, a problémám már elvetél. Szerelmi háromszög, nagyon szép, szerelmi háromszög. De most hol tartottunk, elnézést? Hát a punk zene azért jött az életembe, én mindig lázadó voltam, nem szerettem ezt hát az őszintét megvallom nektek, drága gyerekeim, hogy Fábri Sándort és Lár Andrást idézem.
hogy sose szerettem, mindig már gyerekkoromban is arra emlékszem, azt hiszem 6 éves koromtól arra vágytam, hogy az oroszok menjenek ki Magyarországra. De most se politizálok, soha nem politizáltam, csak miniszterelnök szerettem volna lenni azt hiszem 15 vagy 16 éves korom óta. Hát még lehet, hogy az leszek, pont Gyöngyösivel beszéltem, csak a utóbbi dobosunkkal, legutolsó dobosunkkal, hogy azt mondja, hát de Tomi, te nem is indultál, mint képviselő. Hát mondom, nem, de hát lehet, hogy majd becsengetnek, és mondják, hogy menjek már én legyek a miniszternek. Mondjuk akkor nagyon rossz világ lenne, mert én mindenkit bezáratnék a börtönbe, az biztos. Na, innen indult ki ez, hogy megmondom a Kovácsi, mivel amikor egy padba ültünk, akkor már néha így felmentünk hozzá, akkor ő már játszott ebbe, mondom, azt hiszem, egy nyugat-borsodi punk rock bandbe játszott akkor, azt hiszem, és meg voltak ilyen élményeim a punk, tehát azt szeretem, hogy máshogy viselkednek, mint a többiek. Hát ilyen kívülálló, én mindig kívülálló voltam, egyébként mai napig nincs talán egy barátom, mondom, Gyöngyösi Tamás egy barátom van, aki szóba áll velem egyáltalán. Tényleg, ez így van, és hát ilyen vagyok. Többit sem többet elém senki sem, nem hagyjak vele soha kettesben. És jön egy újabb nap, nem adsz és nem kaphatsz jót. Nem mondtad meg neki, hogy neked nem jó senki. Énekes voltam, akkor is mindig tudtam, hogy gitározni akarok. De nem tudtam gitározni, mai napig se tudok. Sőt, az volt a legviccesebb, amikor már ilyen híres, hát híres egyébként, mert amerikai oldalakon is árulják az Üveges Csirkeszemek lemezt. Ez most komoly. Én is csak én nem kapok érte semmi szerzői jogdíjat, meg semmit nem kapok érte. Már kapok, mert pont mindjárt mutatom nektek, bácsika. De most nem kell. Itt van. Arti Just. Kapom a pénzt. És a lényeg az belőle, hogy onnan Amerikából, meg Angliába, Anglia, azt hiszem németországi oldalon is meg lehet keresni, pénzért adják ezt a lemezt. Hát jó, de hogyha most a Németh Loizit, mert ott vettük fel, Németh Loizinál vettük fel, még akkor a Golgota utcában volt a Bikini stúdió, a bukottakkal, amit majd esetleg majd megemlítek, hát az nagyon jó produkció volt. Las Vegasba, akkor még Washington DC-ben lakott a Géza, aki az Agydaganatnak volt az énekese. És hát így nagyon hosszas valami, ingyen telefonáltam vele, a Vasas Művelődési Ház előtt volt egy telefonfülke, mellette Miskolcon, ingyen lehetett telefonálni. Én nem tudom, hogy ki csinálta, de a lényeg az volt, hogy oda mentél, nem dobtál be egy büdös fillért, csak felhívtad Amerikát, azt onnan bárhova lehetett, akármit onnan telefonálgattam vele. Volt, hogy 1,5-2 órát beszélgettünk telefonon. De soha nem találkoztunk vele előtte, csak a volt menedzserünk az volt a haverja, és akkor úgy ismerkedtem meg vele, így, nem is személyesen, hanem telefonon ismerkedtünk meg. Lesz, amikor ágyba tér, szereti az neked, de a hátja fél. Szól, aki délődik, most nem mesél, van, aki jön hozzánk, elmentünk vissza a kép. Nekünk jó, hú-hú, nekünk jó, hú-hú, nekünk jó, hú-hú, nekünk jó. Le a biztárcsát, azt a mitől fél, semmi bajom nem lesz, akkor utána fél. Tehát, hogy mitől lettem én punk? Hát ez, hogy a lázadás, az mindig, én azt szerettem, mindig sportoltam, asztali teniszező voltam, igazolt versenyző voltam a Mémtébe. Mai napig is szoktam a Városligetbe pingpongozni. Mindenkit megverek egyébként. Volt olyan nem, hát itt egyébként nagyon komoly pingpongozók vannak, azok is ilyen igazolt versenyzők voltak, de volt olyan
Svájcba megvertem egy japán gyereket, de mert láttam, hogy így nagyon jól pingpongozik, azt a tesóm meg akkor ott tanult kint Svájcba, ilyen nyári szünetben, ilyen valami alapítvány, vagy nem tudom miért ott volt, és ilyen nagy előcsarnokban voltak pingpongasztalok. Azt nézem, mondom, mert ez nagyon jól játszik ez a gyerek, de hát mondom, én ezt simán megverem. Az 3 menetben, már ideges volt, hogy megint megvertem. Azt mondja, még játszunk, hát megvertem mindig. Hát ilyenek vannak. Hát, de azt is csak azért csináltam, mert ő mondta, hogy ezért, majd kérdeztem, hogy nem pingpongozunk egyet, egyre jobban így beledühödött. Hát én képzeld el, én azért hát volt olyan, hogy az összes melegítőmnek ki volt a térde szakadva, mert én 18 méterről visszaadtam a labdákat. Én tudok, tehát mindig ilyen adogatógéppel is játszottunk meg mindennel, és mondom, akkor azért ilyen röptéget visszaadtam, mint a teniszbe. De most ez... Na, ennyi. Miért vagy gazdag, honnan a sok pénzed? Megkopasztlan, és akkor majd megkérdek. Bajkeverő, munkaerő, nyakadon a törvény, a sok üres erőszévet kaptad. Úgy történt, hogy a Gyönyörű Bandit, aki a dobos, Gyönyörű Bandi, Gömöri Bandi egyébként, de Gyönyörű, az ápoló volt dobosa, és akkor ő adta ezt a nevet, hogy Tikka Czöcske nyájak legyen a Petőfi révén. Hát mondom, jó, ez jó ez a név, mert hogy valami, az volt benne a lényeg, hogy valami meghökkentő legyen, meg hát stílusos és meghökkentő. Az volt a lényeg. Hát mert most a Sex Pistols-t is olvastam egy újságban, de múltkor a Facebookon megláttam, hogy a Sex Pistols-t az úgy fordították le, azt hiszem, hogy valami, tehát hogy nem is tudom mit mondom, tehát nem a faszról szól, mert a Sex Pistols az arról szól, hanem, csúnyát szabad mondani? Hát nem tudtam, de jó, de tényleg nem tudtam. Na lényeg az, hogy tehát nem arról szól, nem a Dickről, Dick már kisebbségi helyzetről, hanem arról szól, hogy a Sex Pistols, tehát szex és pisztolyok. Ez így volt leírva a Magyar Ifjúság című újságban. Szex és pisztolyok. Igen, mert az S betű a végén az angolban. Többes szám első személy. Vagy második, nem tudom. Mert várjál, nyelvtanból mindig 2-es voltam. Tehát irodalomból is 2-es voltam, nyelvtanból is. Mindenből 2-es voltam, csak egyedül biológiából 5-ös voltam, meg kémiából. Ebből 5-ös voltam. A földrajzból is 5-ös voltam. Na. Mindjárt előhozom a bizonyítványomat. Hogy magyarázom a bizonyítványomat Karintit idézve. De nem is lehet unalmas a módszer, ha már te vagy erősebb, jobb, ha te kontrollszer. Azért valam itt hol a kenyerem roska, forradalmat esi, hol ez magádom vissza. Jön meg a hó és a levegő színgáz, nekünk vagy ne semmi vész, rendőrség színélem. Az éhháznak most beton kell, itt és a magna, szöges volt az ablakon be, ne szöges appá. Gyönyörű Bandi mondta a tikkat nyájat, Czöcske nyájat. Hát mondom, jó. És akkor volt az énekesnek volt egy barátnője, mert azt képzeld el, úgy ismertünk meg, hogy részegen úgy mentünk haza egy sötétkék Warburg, de ez benne lett.
részegen megyünk haza a sötétkék Warburggal úgy, hogy én a jobb oldali ülésből vezetem az autót. Mert Németh Attila az énekesünk az olyan részeg volt, hogy nem tudott vezetni. De ketten ültünk csak az autó, mert akkor a Molnár Béla művelődési háznak a büféjét vezette Miskolcon. Azt mondja, vezessek én haza. Én is ittam valamennyi, de én nem voltam részeg. Csak mert én munka után mentem oda hozzá, akkor is fogtechnikus voltam már. És hát mondom, én nem ülök oda, hát majd megállítanak, elveszik a jogosítványomat. Azt mondja, jó, mondom, én mondtam neki, akkor üljél te oda, én meg majd innen vezetek. Kettesbe betette, elindultunk, remék sebességét tud, azt hiszem 3-asig felváltotta, igen. Megyünk, haza a Tátra utcába hozzánk, mert akkor ő a főutcán lakott, na mindegy, lényeg az volt az egész, befordulunk az utcán, a Tátra utcába, az ott ül egy lánya a járda szegélyen, de ez hajnali 2-kor volt körülbelül, ott ül, történelem könyvet olvassa. Mondom, álljunk már meg. Azt Attila meg ismerte. De nem tudom, hogy arra nem emlékszem, honnan ismerte. Na mindegy, mondtam neki, szálljon be, ő is hazamentünk, ott aludt, nem volt semmi szex, semmi nem volt. Csak ott, de utána kiderült, hogy a nagymamája az ott lakik a mellettünk levő lépcsőházba. Na mindegy, és akkor ő talál. Na, a lényeg az egészben az, hogy ott ülünk a kanapén, ott Miskolcon a Tátra utcában, és akkor ő mondta, hogy legyen üveges csirkeszemek. És akkor én mondtam, hogy ez a legjobb. Na képzeljétek el, az első koncertünk az úgy történt, hogy vásároltunk 200 léggömböt a miskolci lengyel piacon. Azt 4 lány volt a színpadon, ilyen nyuszi ruhában. Hát nem nyuszi ruha volt, de azt hiszem van róla fénykép is valahol, de tehát ilyen sportruhában voltak, na, mint a nyuszi lányok, ezek a pomponlányok. 200 lufi a színpadon, de a lányok fújták fel, nem szívták, fújták. És akkor lényeg az volt, hogy ott az egész közönség, de ott vagy legalább 500 ember volt az első koncertünkön. De december 28-án volt, arra is emlékszem, azt hiszem 1990-ben talán, vagy 9, most ezen mindig morfondírozok, mert nem emlékszem rá, meg is van a plakát, csak az a baj, hogy a plakáton nincs rajta ilyen piros, azt is pont ez a lány, ez a Ági, aki az énekesnek volt a barátnője, Ági csinálta a plakátot, ilyen fekete, fehér és piros pöttyös volt. De nem Beatrice babos kendős, de tényleg nagy része ilyen piros pöttyös volt. És a koncert az jól sikerült, mindenki tombolt, mert ilyet most... Hát mondjuk az üvegcintányér az nem azon a koncerten volt, mert azt is megcsináltuk, hogy üvegcintányérokat csináltattam, kivágattam az üvegesnél rendes cintányérokat, és akkor még pont Gyönyörű Bandi dobolt a zenekarba, az egy másik, a Gárdonyi Művelődési Házban volt Miskolcon, és az volt, hogy a 2 beütő cin az üvegből volt. És addig ő nem ütött rá direkt, mert a többi játszott a lábszínen, meg ott a külső beütőn, és azt hiszem a 3. vagy 4. számnál volt a poén, hogy nagy, így, az összetört az egész. De lentről meg be volt fújva egyébként aranyszínűre, tehát ugyanúgy nézett ki, mint a rendes szintányérok. Hát milyen sókat, hát a só, még a mi között hozzával azt megcsináltuk, hogy béreltem a halottas házból egy koporsót, meg a kandelábereket, 4 az a nagy, hatalmas nagy üveg, ez a, mi az, ezüst kandeláber, amit begyújtják a lángot, meg a 6 fiú, aki hozza be. És akkor ilyen performance volt, ilyen földnapjai, az április 22-én van a földnapja,
és az is Gárdonyiban volt, és akkor bejött a koporsóba, bement a koporsó, felnyitották a koporsót, azt az énekesünk, Németh Attila, az meg egy földgömbbel kiszállt, mint Lázár a sírjából. De fekete öltönyben, minden nyakkendőben ott jöttek be, hát az is nagyon komoly volt. Eldönteni nem tudom, hogy lehet-e az orvosom. Valami szép halál, így arra kiválja el. Könnyebbe indulsz, de sose fogadsz, éjjel-nappal cserélgeted arcodat. Hát a 80-as, 90-es évek, 83-85 között volt a legkomolyabb punk élet egyébként. Volt a hullámosok, hát hullámosok, de hullamosok, csak nem lehetett úgy, hát, mert betiltották őket, és az például pont a basszusgitárosunknak a Szakás basszus, a Fogarasi Bécinek volt az osztálytársa, nem jut eszembe most, szoktam vele telefonon beszélgetni, egy nagyon jó gitáros egyébként, ő játszott a hullamosókba, csak amikor így betiltották, volt a koordinációból, mondom, a Parakovácsi, mivel, nem is tudom, még a második ukrán front, ezek voltak, hát sokat tudnék mondani, de hirtelen most nem készültem fel. Bocsánatot kérek, mert hát én nem tudom. Tehát olyan volt, hogy délelőtt reggel 8-ra hirdettek punk koncertet. Az Adi Endre művelődési házban. Vasárnap, azt hiszem vasárnap reggel 8-ra. Miskolcon. Hát direkt csinálták. Hát a szövegvilág, néhány számot én írtam, hát a zenét is, meg hát a zenét néhányat loptam. A szöveget meg nagy részben egyébként Csibi írta, meg az első kazettán azt még Németh Attila írta egy részét, meg utána Csibi átírta a második kazettán, meg ami a CD-n is megjelent, azt már Csibi írta, már a Purcell György az utolsó én. Tehát hát mondjuk a karrierünknek a kiteljesedése volt az, amikor Purcell Csibi volt az énekes. Bár valaki azt mondja, hogy sokkal jobb volt, amikor még Németh Attila volt, de nem tudom. Hát én szerintem Csibi azért sokkal jobb énekes, de már szakmailag értékelve. Tehát a szövegvilág az aktuális társadalmi helyzetről szól egyébként általában, és még azon csodálkozom, hogy ami a legutolsó két számunk, a Miskolc, meg a Csirkefej, az még mai napig is megállja a helyét, sőt olyan, mint hogyha ma írtuk volna. Volt olyan, amikor még feltörekvő zenekar volt az Alvin és a Mókusok. Egyszer játszott előttünk Nyíregyházán, de úgy, hogy a Vírus nevű basszusgitáros volt, még nem ez a kislányka, meg nem az előtte levő fiúcska. És a Vírus az tényleg olyan volt, hogy rátapadt valakire, nem lehetett elzavarni. Sőt, még volt olyan, hogy az anyjának volt egy ilyen, hát én nem presszó, hanem egy ilyen bodega volt a Nyíregyháza kivezető útján, mikor mentünk el, akkor mindig meghívtak oda minket enni. Hát a legnagyobb koncertsztori az volt, amikor pont ugyanezen az alkalmon, amikor az Alvin és a Mókusok játszott előttünk két számot, mert hát most nem kegyeskedek, mert ezt a szót jutott eszembe. Hát kegyeskedtem megengedni nekik, hogy játszanak, de én aranyosságban nem ismertem őket. Hát azon történt, amikor a Farkas Bálintot megverték a rendezők, mert azt hitték, hogy valami kívülálló személy ott kiabált, meg mit tudom én, Nyíregyházan a főiskolai napokon, és én akkor egy ilyen kétszárnyú ajtót, ami ilyen
1,80 vagy, nem 1,8, én vagyok 1,75, hát én 2 méter 20 centis üveget, így puff, bezárták előttem, azt ököllel betörtem az egészet a picsa. Nekem semmi bajom nem lett, mert visszahúztam egyből a kezem, az volt a lényeg az ütésbe. És akkor közöltem a rendezőkkel, ja, a koncert közben történt ez, és akkor szóltam a rendezőknek, hogy hát ezt hagyják abba, mert ez a mi menedzserünk nehogy már megverjék ott, mert de akkor már megverték egyébként. Na, és akkor ezután, a koncert után történt az, hogy van ugyebár a Irigy Hónai Mirigy, aki előtt mi megnyertük az ifjúsági magazinnak a leghülyébb zenekar nevét, mert mi lettünk az elsők az Üveges Csirkeszemek, és a második lett az Irigy Hónai Mirigy, a harmadikra nem emlékszem, hogy ki volt, lehet, hogy a Rózsaszín Párduc, vagy nem tudom, mindegy. Lényeg az volt, hogy elindultunk szórakozni. Hát akkor volt ez a Nyíregyházi ifjúsági napok, akit mondjuk pont Aranyosi Péter szervezte, akkor ő volt az a nagy híres komikus, stand-upos, és elindultunk szórakozni a koncert után. Hát az 12 embert jelent. Tehát a 80-nak a mirigyek, 4-en vannak a csirkeszemek. Elindultunk, és az történt, hogy mindenki elvesztette a másikat. Tehát reggelre 12 ember 12 különböző helyen találta magát. Hát mondjuk én úgy találtam magam, hogy a Niza mikrobusznak a tetejéről másztam be a kollégium ablakon. De nem voltam ittas egyáltalán. Holdvilágos éjszakán álmodik a lány, hogy jön egy király vitán, hófehér paripán. Ez az álom oly mesél. A Brain of Morbius zenekarral turnéztunk, egy angol zenekar, és a Nizába mentünk, a mostani Boldog Kővár aljának a kapitánya vezette a Nizát, Sikter Peti, miskolci gyerek. Ő vezette akkor, ő volt, hát én hazajött Amerikából, vagy 2 évig kint volt Amerikában, és akkor hazajött, és megyünk a Nizával, elmegyünk, és volt egy, az nem jut eszembe, a riporter nő volt, de akkor még csak vagy 16 éves volt, én szőke csaj volt, én, hát jó, csinos volt egyébként. Az vitte el minket a szálláshelyre. A Brain of Morbius, azok ilyen jelmezben, ilyen szamár, meg nem tudom mi. Hát volt olyan marsalomnak, ugyanilyen kerekes marsalom volt, mint ez, a bugera. Azon tologattak engem a koncert után. És elmegyünk. Azt én meg átmentem lezuhanyozni, és rám lett a mosópor így hát azt hiszem fekete pólóban voltam, de valami sötét színű voltam, mindegy, a lényeg az volt, ezek meg azt hitték, hogy szipusztam, vagy minek nevezik ezt? Hát nem tudom, valami kábító, de ott rögtek rajta, mit csináltam. De ezek meg úgy jöttek, képzeld, de egy csukott Ford Transittal jöttek, hátul aludtak benne 3-an, mert azt hiszem 4 tagú volt az is, elvel, meg ez, nem tudom, de jó gyerekek voltak. Úgy jöttek végig, bezárva, hogy sötéti, mert nekünk legalább egy fasz a Nizánk volt, egy rendes 9 személyes. Az így mentünk. Nézzek, ültettem citromfákat. Zeus. A bugós isakomnak meg az a neve, hogy Zeus. Ja, volt olyan, képzeld, de megyünk, jöttünk Pesten, azt hiszem Pesten koncerteztünk, és én vezettem, nem ittam semmit. Én vezetek, mert szeretek vezetni egyébként. Volt, amikor, hát mondom, volt sofőrünk sok, de a mi mikrobuszunkkal mentünk mindig, és akkor pont én vezettem, jövünk haza a koncertről, azt nézem, mondom, szólok a többieknek, figyeljetek már, egy fehér mikrobusz már jön mögöttünk egy, nem tudom, vagy 20 perce.
Mondom, ezek biztos rendőrök, mert ez nem, de nem volt rajta sziréna, meg semmi, csak hát mondom, nem előz le, de mondjuk az níz az, hát mondjuk ha én vezettem, akkor én mentem vele 120-szal is, mert van az a pénz, hát volt pénzünk, tényleg, mert akkor mondjuk 15 litert fogyasztott, de hogyha csak 90 nem mentél vele, 80, akkor nem evett csak 10-et. Na mindegy, én mentem, mint a bolond, és akkor, hát mondom, ez nem igaz, hogy nem előzze, de akkor 90 lehetett akkor is menni egyébként, mindegy. Mert nem az autópályán mentünk, hanem akkor Gyöngyös után volt már ez. Nem is volt még akkor autópálya tovább. És megyünk, hát mondom, ez nem igaz, mondom, lelassítok, tudod. Egyszer csak így elkezd előzni, kihajol, nem is tudom, Sípos Peti, vagy Sípos Tomi, egy ilyen hatalmas nagy szövött korsóval, integet, mint a bolond, érted? Mondom, hát ez az irigy hónajmirigy, így integettek, hogy álljunk meg. Megálltunk, hát az a korsó tele volt borral, mert ők meg Egerbe koncerteztek, de nekünk hátul egy nagy csirkefej volt ráfestve a nízára. De nem tudom, a videóklipben is látszik, azt hiszem. A lényeg az, hogy ők tudták, hogy mi vagyunk azok, de nem tudom, hogy miért, mert nem ők vezettek, hát nekik is sofőrjük volt. Nem előzött le valamiért minket, mindegy. Csak mikor már én mondom, hogy lelassítottam, vagy 60, mondom, már menjenek már el végre. És hát mondjuk a többiek már eleve ittak, de hát mondjuk azt a, hát nem tudom, 15 vagy 20 literes zékannát, azt megitták 12-en. Ott így, hát ott sztorizgattunk, meg hülyéskedtünk. Hát volt én a Dózsa György utcán, itt van a hátunk mögött, hát volt, megyünk a Nízával, az pont azt hiszem a dobos, meg hát nem is tudom melyik volt, az egyik gitáros, már nem emlékszem meg, azok kopogtatnak be az ablakon, mert ott álltunk a Pirosnál, itt de ne felejts utca, vagy nem a Dembinszki utca sarkán, ott álltunk a Pirosnál, az kopogtatnak be, hogy mi van. Hát egyszer volt, amikor Svájcba tudtunk volna játszani, a Kovács Csabinak a bátyja szervezte nekünk a koncertet. 5 koncert volt, Zürich, Genf, Lausanne, a többi nem jut eszembe. Ezek így le voltak szervezve, tehát ott mondjuk nem kaptunk volna olyan nagyon sok pénzt, valami pár ezer, idézőjelben svájci frankba fizettek volna, persze nem is volt még akkor euró, talán, vagy lehet, hogy már volt euró, nem, lehet, hogy volt. Na, mindegy, lényeg az, hogy egy pár frankot fizettek volna, adtak volna szállást, kaját, piát, nőket, minden, ami szükséges a punkzenéhez, és azért nem tudtunk elmenni, mert a zenekar egyik tagja azt mondta, hogy ő nem vesz ki 2 hónap fizetés nélkül szabadságot, mert ő nem akar. Hát mondjuk én el tudtam volna menni, mert én kutyáztam, fogtechnikuskodtam, csajoztam, italoztam, ahogy Vaszlavikkal is voltunk koncertezni, tényleg 7 állomásos turnén voltunk. Italozás, motorozás, csajozás, tanulás. Hogy idézzem a miskolci születésű Vaszlavikot. Hát ez így volt, nem mentünk el végül Svájcba. Hát játszottunk Szlovákiában, többször is a komáromi erődbe játszottunk, komárnói erőd. Hát ott egyszer azt hitték, hogy én vagyok Billy Idol. Oda jöttek fényképezkedni a határőrök, mert akkor sárga volt a hajam, és hát én voltam a miskolci Billy Idol. Ott neveztek el egyébként, de én nem mondtam soha senkinek, csak azt mondták, hogy hasonlítok rá. De mindegy, én szeretem. Mondjuk annak is, neki is van egy pár jó száma, de egyébként nem mindegyik jó. Hát, na, de jó, biztos jó fasz a gyerek lett. Én hallottam itt játszani a Városligetben, amikor még a Petőfi csarnok létezett, az egyszer pont a kutyával kim voltam. Mondom, nézd már, miért Billy Idol ott, Sweet 16-t ott gitározta.
valaki mellette, de akkor nem az a híres gitáros volt vele, mert az jó gitáros, de aki mellette játszott, az nagyon szuper volt egyébként tényleg. Azt képzeljétek el, ezt a gitárt úgy vettem, ezt, ebbe a boltba vettem, Würzburgba, hogy bementem a boltba, és egy öltönyös eladó az összes hangszert odahozta, mindent ki lehetett próbálni, de akkor nem is tudom hány éves voltam, 1990-ben vettem ezt a gitárt. Elméletek ez 1985-ös készítésű a papírok alapján, és jöttek, szaladgáltak, szegény ember voltam, igaz már akkor fogtechnikus voltam, de nem volt olyan sok pénzem. A lényeg az volt, hogy Szóvátnál játszottunk egyszer, mert ott is játszottunk kétszer is, Romániába. Hát úgy alakult a helyzet, hogy felborították a bejáratnál lévő asztalt. Mint utóbb kiderült, hogy a rendőrfőnöknek a fia volt az, de hát Kislaci megfogta, az beütött neki egy nagyot, az így leesett a járda, szegényre beütötte a fejét, hát lehet, hogy el is ájult egyébként, de Kislaci még vagy 3-szor fejbe rúgta utána a biztonság kedvéért. Na mindegy, Dacia-val voltak, itt igen, elmentek, és utána visszatértek, de akkor már a koncert után volt, mert a koncertet lejátszottuk, minden jó volt, szuper. Visszajöttek, és a kocsmáros mondta nekik, hogy az a romániai magyar kocsmáros, semmi közünk nem volt hozzá, mondta neki, hogy menjen ki innen. De ő ismerte, hogy ki az, tehát hogy tudta, mert mi nem tudtuk, hogy az a rendőrfőnök fia. Mindegy, az a gyerek hogy háborgott, fogott egy korsót, azt így fejbe baszta szegény kocsmáros faszit, azt így leszakadt a fél feje. Így ráment így a homlokáról a bőr az arcára, hogy ömlött a vér, mint a háborodás. Aztán utána kijöttek még a rendőrök is, de nem lett semmi, csak utána másnap még játszottunk volna 2 Romániában, de jobbnak tartottam, hogyha elmenekülünk inkább, mert hogyha ez történt, akkor lehet, hogy minket ott tényleg felakasztanak. Nem lett vége a zenekarnak, most éppen valószínűleg pihenő állapotban van. Hát Csibi azt mondta, hogy nem harag miatt, hanem se velem nem játszik, se senkivel, ő a kabinetnek a második énekese, a Kabinet zenekar, Miskolci Kabinet RT zenekarnak az énekese is, és ő azt mondta, hogy ő már velük se játszik, meg velem se, de nem haragból, hanem, hát én nem tudom, ő azt mondta, hogy lehet, hogy azt gondolja, hogy már nem kell neki énekelni, de tud énekelni, nagyon jó énekes. Hát egyszer egy újságban is azt hitták, hogy ő a magyarországi Yellow Biafra, aki a Dead Kennedysnek az éneket. De ezt nem én írtam, ez így történt. Legutoljára 2024-ben játszottunk itt Budapesten a Riffbe, akkor hazajött az utolsó dobosunk, mert a Gyönyörű Bandi volt, utána a Kislaci volt, aki egy csomó ilyen metal, meg rock zenekarba dobolt, és akkor őt elcsábítottam, azt hiszem, nem is tudom, azt hiszem egy nyíregyházi zenekarba játszott akkor, amikor én, nem is tudom, ki szólt neki, vagy nekem mondták, hogy hívjam el, és akkor mondta, hogy eljön. Ott is jó volt, elmegyünk a dobszerkójáért Nyíregyházára. És a nyíregyházi Vadas Parkban volt a dobszerkója, mert ott próbáltak. Mentünk a Volkswagen Passattal, bemegyünk, oda jött a gyerek, aki volt a próbájának a kulcsa, itt jön az énekes, vagy nem tudom mi. Bemegyünk, mondta, hogy pakoljunk be, aztán majd jövünk. Hát
nem engedtek ki minket a parkból, mert azt mondták, hogy mi el akarjuk lopni a dobot. Hát nem volt még akkor hát volt mobiltelefon már akkor, azt hiszem, de nekem nem volt. Még utána volt egy ilyen nagy táska, ilyen Ericsson, még meg is van valahol Miskolcon. Nem, ahol a házam van, ott van egy ilyen hatalmas, ilyen nagy Ericsson telefon, és mindegy, nem volt telefon, bementem a portára, mondom, felhívtam a rendőrséget, hogy ezért nem engednek ki minket, zárolták a kaput, bezárták a kaput. Hát mondom, hát nem igaz. Néztük, hogy van egy ilyen árok, azon így átmegyünk a passzáttal. Hát félig be is jutottunk, csak kimenni nem tudtunk. Ki tudtam tolatni, csak az volt a baj, hogy nem akartam összetörni a lökhárítót, mert az meg így beleakadt a földbe, ott, mert így a hupniba. Mindegy, visszatolattunk, megjött a rendőrség, mondták, hogy nem engednek ki, mert nincs róla papír, hogy ki a dobszerkó. Hát Kislaci mondta, hogy neki nincs róla semmiféle papíra, mondta, hogy kitől vettem, kivel próbálnak ott. Na, akkor vissza kellett hívni a gyereket, hogy jöjjön vissza, azt mondja meg, hogy hát együtt mentünk be. Ennyi volt. Aztán kiengedtek minket. Hát karrieremnek a csúcsát azt jelentette, hogy évi 200 koncertünk volt, körülbelül 4 vagy 5 éven keresztül. Utána is előtte volt, Miskolcon mi nem voltunk sose sztárok, az érdekes. Miskolcon volt olyan év, hogy csak egy koncertünk volt. Mindenki azt hiszi, hogy ez egy ilyen helyi zenekar volt. Nem, pont az benne a vicces, hogy mi mindenhol játszottunk, Tatabányától kezdve Zalaegerszeg, Pécs, mindenhol. Meg mondom, külföldön is játszottunk. Hát a legnagyobb az volt, amikor Kapsat Kap előtt játszottunk, amerikai zenekar, Szombathelyen. És úgy az volt a szerencsénk, hogy elkezdett szakadni az eső. Na úgy érkeztünk, várjál, megmondom a tényvalóságot, hogy idézzem Fábri Sándort megint. Az volt, Sípos Peti, nem, Sípos Tomi volt a konferencié, ezen a Elemes Rockfesztivál, az volt a neve. Hát mi az Elemesnél adtuk ki ezt a második, mert ide tett ez a bácsi, ezt a második kazettát ott adtuk ki, meg CD-n is megjelent. Lényeg az volt, hogy megérkezünk a Kék Nízával, hát mondjuk én vezettem, így befordultunk, hát akkor még délelőtt volt, mint 10 óra körül, ők informálták a közönséget, hogy vagy kik lesznek, mik lesznek, befordultunk a Sötétkék Nízával, hát ők már ismertek minket, mert jó haverok vagyunk. Megérkezett az üveges csirkeszemek, de hát mi mondjuk a közönség közé hajtottunk be egyébként. Hát hát a punkok mit csinálnak? Hát nem azt csinálnak, hogy itt jövünk, itt megyünk, hát ott bemegyünk. De nem ütöttünk el senkit, mert hátrább volt a közönség, meg akkor kevesen voltak. Na, lényeg az volt, mi délután valamikor 5:30-kor játszottunk volna, mert mondom, ez az amerikai, az Kapsat Kap játszott, az volt a főzenekar. És körülbelül 5 óra körül elkezdett szakadni az eső, de olyan eső, hogy egy ilyen olyan sátor volt, mint a Petőfi csarnoknak a sátra. Tehát ilyen, ez a fél kör alakú, nagy fémvázas, alumíniumvázas sátor volt, meg olyan szerkó volt, hogy nem volt, tehát az Omega cucc volt akkor a legnagyobb Magyarországon, ha jól tudom, és nem, azt mondták, mert le volt nekik írva, hogy mit kell
hozni. És Ausztriába hozták 2 kamionnal a cuccot, mert Magyarországon nem létezett az, amit kértek ők. Meg azt is tudom, emlékszem, mert a Vida Feri volt, már meghalt szegény, meg a fia is, azon csodálkozom, mert a fia az fiatalabb volt nálam, mint, tehát én vagyok most 61 éves, leszek mindjárt, de ő meg, hát szerintem minimum 20 éve fiatalabb volt nálam, de ő is már meghalt. Na, lényeg az az egészben, hogy meghozták ezt a nagy cuccot, fel volt építve minden, elkezdett szakadni az eső, de úgy szakadt az eső, hogy mi nekünk főztük a bográcsgulyást. Hát muszáj volt egy gödörbe beletenni a bográcsot, alatta égett a tűz, én meg ráálltam a nízával felé, hogy ne essen bele. Közben Tátrai Tibusz ott gitározott egy sátor, ilyen gitárhíró volt, jó gitáros egyébként, ott ilyen bemutatót tartott, valami Marshall, vagy nem tudom milyen bemutatót tartott. De szarrázott minden, visszapakoltak mindent a kamionokba, képzeld el. A Vida Feri beült a kocsiába, nem tudom milyen kocsi volt, mindegy, lényeg, beült a kocsiába, az elment a Fodrász KTS-be, azt a stageboxokat hajszárítóval szárították ki, de szalákom, ilyen ipari hajszárítókat hozott, azt szárították, azt valamikor már kezdett sötét, de nyár volt, tehát már szerintem minimum 8:30 vagy 9 óra lehetett, és ki volt a főzenekar? Az Üveges Csirkeszemek, mert már nem, tehát a többiek nem játszottak, azok vagy hazamentek, vagy nem tudom mi volt, de jó, de a Kapcsolatkap utána játszott, de olyan fények voltak, minden szuper volt, tehát olyan világítás, hát képzeld el, amerikai mik ezek a technikusok tekergették nekem a portmétert, hogy szóljon jól. Nézem, mondom, mit csinálnak ezek itt? De komolyan. Hát az nagyon vicces volt. És jön egy újabb nap, nem adsz és nem kaphatsz jót. Nem mondtad meg neki. Hát szerintem ismernek még mai napig is. Tehát mondjuk pont tegnap találkoztam ilyen gördeszkásokkal, majd csináltam is pont velük egy képet. Ketté volt törve, nekem is van gördeszkám, ketté volt törve a gördeszkájuk, ezt azért álltam meg, mondom, nekem képzeld, 1981-ben vettem Svájcba egy gördeszkát. Szerintem, hát most azt nem mondom, hogy nekem volt az első gördeszkám Miskolcon, de mindenki megnézte, hogy megvan mai napig is, fehér gördeszka, narancssárga kerekekkel, de rendes ez a szilikon. De ez a kicsi, hát nem ez a nagy deszka, hanem ez a pici, nem tudom, én nem értek szakmailag hozzá. Lényeg az, hogy én azzal jártam mindig, az iskolába is azzal jártam, meg a busz, tehát hiába még jó volt a buszközlekedés Miskolcon akkor is, de mindenhova azzal, tehát ami 2-3 buszmegállóra mindig azzal mentem. És akkor mindig csodálkoztak, hogy hát ez mi ez itt? Na, tehát az a lényeg, hogy Nagyfaluval játszottunk Miskolcon a rockgödörbe, és mi játszottunk előtte, de a Vaszlavikkel is játszottunk, azt is elmesem. Na, lényeg az, hogy játszottunk Nagyfaluvék előtt, én utána bebasztam, mint az albán szamár, és azt mondja nekem Nagyfalu, így a melyére ölelt a Kossuth Díjas, így gyere kis hülye punk. De én erre nem emlékszem, csak mások mesélték el, de ez így történt. A Vaszlavikkal meg az volt, játszottunk Vaszlavik, ugyanott játszottunk, Vaszlavik közé, ott a szintetizátor, úszadékfa. Tudod mi az úszadékfa? Ilyen 3 lábú úszadékfa, ott azon volt a szintetizátor állványa. De olyan volt, hogy én egyszer így hozzáértem, csak így hozzáértem, azt majdnem felborult. Arról is van fénykép, majd megszerzem, ha akarod. És a lényeg az volt, hogy mondom Bécének, vigyázzál már ezért, mert olyan labilis ez a szerkezet, hogy
egy pillanat alatt fel volt. Béci fogta, a basszus, Fogarasi Béciről beszélek a basszus, így forgolódott a basszusgitára, puff, felnőtte a picsám, összetört minden, mint a szar, és várjál, Vaszlavik, mert hogy ő valamelyik egyetemen Oroszországba végzett, mert mindig, nem Leningrádba, de mindig összetéveszte. Lehet, hogy Leningrád, nem Moszkvá, Leningrádba, na, vagy igen, ott végzett azt hiszem. Miskolci születésű Vaszlavik, hát többek között Demén Ferenc, Pataki Attila, Makár Tamás is, és akkor lényeg az volt, ezzel elkezdte forrazgatni. Elővett egy forrasztópákát, azt az egész Beatrice koncert alatt forrazgatta a technikát. De ott volt nálunk egy másik adapter, hogy oda mondtunk, nem. Jössze még, hogyha azt mondom, hogy nagyon fáj. Hadd még már egy töltjen elsőt, hogy eszem, hogy neked is talán. Hát azt mondd meg, baby, baby, baby. Még nem említettem azt, amikor Tirpák Gézával játszottam együtt, aki Las Vegasban lakik most mai napig, és arról még szeretnék beszélni azért. Az egy nagy élmény volt számomra, amikor találkoztam vele, úgyhogy soha nem ismertük egymást, és eljött Amerikából, akkor még Washington DC-be lakott, eljött, és ez olyan volt, mintha mi ketten egy emberek lettünk volna. Pillanatokat, ő mindig azt gondolta, hogy én haragszom rá, én meg nem haragudtam rá, hanem csak én koncentrált voltam abba az esetben, és 7 számot vettünk fel, csináltunk egy földnapi koncertet, hatalmas nagy botrány volt, hát idézőjelben, sőt, voltak miskolci zenészek, akik azt mondták, ott voltak a koncerten, akik nálam mondjuk 100-szor jobb gitárosok. Hú, hát ilyen nem volt még az egész világon, hát meg röhögve mondták, hogy hát ilyen koncert nincsen. Egyébként fenn van az interneten, a Bukottak nevű zenekar, azt csináltuk. Az úgy történt, hogy a Kislaci dobolt benne, utána Gyöngyösi Tamás dobolt, mert Kislaci már nem vállalta fel azt, hogy Géza ilyen kurvanyázott, meg kommunistázott, meg ilyen csúnya szavakat basszátok meg ilyeneket mondott, de a közönség meg élvezte. Tehát, ez a punk, hát Sid Vicious miért öltem? Vagy megölték, nem ölték, ezt nem tudjuk pontosan, mert nem voltunk ott. Legalábbis én. És na, ez az mondjuk a legnagyobb élményem az életemben, hogy ezt így meg tudtam vele csinálni. Mi volt a kérdés? Szerettem volna a 60 éves jubileumi koncertemet, ami a zenekarnak 35 éves lett volna, de azt nem tudtam összehozni. Kislaci, ő már nem dobol, Csibi nem énekel, hát Gyöngyösi Tamás Angliában van, én meg itt vagyok, ragyogok, mint a fekete szurok.